Hát igen, sajnos ezzel minden évben megbirkózunk, de azt gondolom, hogy így az öltözőben nincs probléma, szóval az újak is és a régiek is jól alkalmazkodnak egymáshoz, ezzel szerintem amióta itt vagyok, sosincs probléma. A pályán azért akadnak gondok, ugye mind a, is az összes belső hármas védőnk új, úgyhogy azért ezt szokni kell, és nyilván így kifelé a kettes és szélső védőknek is azért szokni kell az új rendszert, meg az embereket, kinek milyen a mozgása, hogy reagálnak a dolgokra, de hát a mai meccsből kiindulva azt gondolom, hogy jó úton járunk. Én azt gondolom, hogy nagyon hullámzó lesz, ugyanúgy, mint a tavalyi. Nyilván az első 3-4 csapatot leszámítva, az 5-től a 14. helyig igazából bárki megverhet bárkit. Ez napi formától lesz függő. Azt gondolom, hogy nagyon nehéz dolgunk lesz, ha meg szeretnénk azt a pozíciót tartani, vagy középmezőnyben maradni. Nyilván most láttuk itt az Esztergom csapatát is, hogy feljutónként azért én azt gondolom, hogy középmezőny csapat lesz, úgyhogy senkit sem szabad lebecsülnünk.